Ó, szevasztok, na, üdvözlet mindenkinek. Eljött hát a pillanat, bontatlan, mai nap folyamán vettem 74 forintos, örönt fahéj, és úgy gondoltam, hogy mert mivel egy kommentelő írta, hogy csináljam meg ezt, meg elég sok érdekességet írtak, olyat, amit írtatok, nagy részből nem találtam, de amit találtam, az fontos. Hoztam hozzá kiwi üdítőt, ebbe kiwi van, még mielőtt itt valaki azt gondolná, hogy ez valami mosogatószer, nem az. Kiwit iszunk hozzá, bár tudom jó, hogy ez, sokan azt mondják, tejet kéne inni, most tejet nem hoztam, nem szeretjük. Na de mindegy, hoztam egy kanalat, hát pont azért, hogy nehogy azt gondoljátok, hogy csalás és ámítás lesz, tehát kanál és fahéj, még mielőtt itt valaki azt gondolná, hogy hoho. Ne aggódjatok, felbontom. Ó, még fel is lehet bontani. Pont annyit teszünk rá, amennyit kell is. Mert itt valaki azt gondolná, hogy viccelődünk, ezt így tesszük. És úgy fogom önteni, hogy pont lássátok, hogy mit teszek. Tehát, hogy mennyit tegyünk bele, miért tegyünk bele? Na, még egy kicsit. Mennyit? Ennyi elég? Még egy picit? Szerintem ennyi bőven elég. Még mielőtt itt valaki azt gondolná, hogy tegyünk még hozzá egy picit. Hoppá, kiszórtam a asztalra. Ez itt tökéletes, még nem szóródik ki. Na, bocsánat, csak itt történt egy kis malőr. Mint látjátok, itt van a történet. Fahéj, tehát nem csalás, nem ámítás, az előbb bontottam fel, láttátok? És akkor mehet a történet. Ajha. Ejha. Megmondom őszintén, nem olyan nagyon dögös dolog ezt megcsinálni, de sikerült. Na még egy nagyon picit tegyünk hozzá, és akkor érdekes legyen a dolog. Na látjátok, itt van. Na még egy kicsit. Iszonyú hülye íze van. Hú, basszú. Ez az a kihívás, amit nagyon sokan megcsináltak már. De ez tényleg brutális dolog. Jó, most nem raktam rá annyit a kamára. Tehát ami ki is szóródott egy nagyon kicsike. Na, azt gondolom, hogy remélem, hogy tudtam valami kis érdekességet csempészni a videóba, és tudtam valami olyat mutatni, ami még nem nagyon van. Találkozunk a következő videóban, és lehet, hogy még lesznek ilyen hasonló kihívások, bár nem biztos. Köszönöm a figyelmet. Igen, tudom, hogy nem üdítőt kellene ehhez inni. De szerintem így jó. Kicsit érdekes, de még az üdítőben is van egy nagyon picinki kis fahéj. Mondjuk abban nem szórnék bele, hogy fahéjas kivit igyak, mert az fura volna. Na, köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!